Fűrészporos tapéta van fent, fullosan el van ázva. Kijött rajta a penész. Már le is jött a fűrészporos tapéta egyes helyeken. Bútor is elázott, penészes a bútor. Klíma. Szerintem az is kapott vizet rendesen. Az ajtó fából van, és miután a padló is tiszta víz volt, a parketta alatt is gondolom van víz, illetve penész. Az ajtók megvetemedtek, tehát nem lehet kinyitni, mert beakad. Ez egy faablak. Így. Ez a kis szoba, ez még azt mondom, hogy kevés probléma, de hát itt ez az oldal azért megkapta magáét. Az egész lakás fűrészporos tapéta. Nem tudom, hogy a kapcsolók, az áram az mennyire érzékeny erre a vízre, de szerintem nagyon. Tehát villanyvezetékek is, hogy ne legyen balesetveszély. Még a mennyezet is még vizes még mindig. Vizes még mindig. A bútorok, az ingóság, ez a gárdrop szekrény mögött is, és gondolom van rendesen víz. Az állapot az rendesen lehangoló. Egészen oda le. Parketta. Itt már lehullott a fűrészporos tapéta. Jézusom! Nagyon könnyedén jön le, tehát azt lehet mondani, hogy csak éppen, hogy hozzáérek, és úgy erőlködés nélkül ilyen egy ujjal így jön le. Vizes a fal, tehát vizes a fal, abszolút. Itt is, ez az előszoba. Penész, víz. Ez jellemzi sajnos az egész lakást, nagyon lehangoló. Na most itt kevesebb problémával találkozunk, de itt is van beázásnyom. Az a igazság, hogy itt mögötte is fűrészporos tapéta van, tehát a konyhabútor mögött is, és ugye lent is fűrészporos tapéta van. Tehát az egészet itt ki kell pakolni. Parkett. Itt is már kéreckedik le a fűrészporos tapéta, minden vizet kapott, minden, abszolút, bejárat is, tehát az egész lakás egy wellness volt. Sajnos nagyon eláztatták. Fürdőszoba is fűrészporos tapéta, csempe még kád, igen, ott beázás. Hát mindenhol. Na, mindenhol. Is. Még a gázóra szekrényben is. Mindenhol. Mindenhol. Hát, a lényeg körbe videózza. Igen. Itt a penész. Igen. Tehát ez itt már penész, de gombás valami. Hát a tévé mögötti résznél vagyunk most. Igen. Hát, itt. És ez pár nap múlva az egész ugyanilyen lesz. Pár nap múlva. Tehát most még vizes a fal. Nyomtató. Apple termék, működésképtelenül